Légy amikor felemelem a kezem, akkor mondjátok azt. Mondjátok azt, hogy szabad. Próba. Szabad! Szúri kusoló remix. Magyar nem csak vízben, hanem szavakban is tusoló, szórikusoló, és kicsit sem olyan, mint egy cenzúrától tartó, lapító, lapuló, lapalapító. Szabad! A szólás, mint a csók, akkor is, ha meleg. Szabad! Mint akinek nem számít a szerelme bőrszíne, se. Szabad! Mint aki nem titkolja a szerelmét a családja elől. Szabad! Mint akinek a családjában nincs családfő. Szabad! Mint az emancipált nő. Szabad! Mint akinek világos, hogy a cigányok is magyarok is. Szabad! Mint akiben nincs előítélet. Szabad! Mint aki mindenki mást is magával egyenlően szabadnak tekint. Szabad! Mint aki tudja, hogy az egyenlően szabad másik testvér. Szabad! Mint a nem növekedő, fenntartható gazdaság. Szabad! Mint akinek nincs ki a négy kereke, mert szangával jár. Szabad! Mint aki nem a látszatoknak él. Szabad! Mint aki nem pazarol energiát vasalásra. Szabad! Mint akinek nem mutat nyakendő a faszára. Szabad! Mint aki a hosszú karú katánfa, mint a hosszú karú katánfa összes ága. Szabad! Mint a saját haláláról tudó egyetlen élőlény, amikor felismeri, hogy e tudása és a szabadság forrása. Szabad! Mint a költő, akinek Ellen Ginsberg szerint az ereje a gyengesége. Szabad! Mint a madár, amikor arra repül, amerre akar. Szabad! Mint a folyókanyar. Szabad! Mint aki nem akar felkerülni a nem létező Isten futószalagjára. Szabad! Mint a keresők, akik Szertóni szerint a 18. században még nem hordtak szakállat és nem gondolkoztak Isten létezésén. Szabad! Mint aki az ördöngős füzesi mezőségi rabdalban oly szép, mert szabadon jár. Szabad! Mint az igazi zene. Szabad! Mint Stravinsky, aki azt mondta, the more I limit myself, the more freedom I have. Szabad! Mint Odysseus, aki árbonchoz kötteti magát. Szabad! Még aki Károly Dani szerinti gondolatbátorsággal saját gondolata igazságában is kérkedni bátorkodik. Mint aki hallja, mit mond a másik. Szabad! Mint aki tudja, hogy amíg te beszélsz és én hallgatlak, addig ez egy beszélgetés. Szabad! Mint aki látja, hogy itt sokszor még a provincializmus kritikája is provinciális, még akkor is, ha a magyar éppen liberális, mert attól még senki nem igazán jó fej, csak akkor, ha valamit végre csinál is. Szabad! Mint aki taszít a gondolati restség, amivel az ember nem igazán fenség. Szabad! Mint aki tüntető, nem csak némán kérdi, hogy miért is tüntető. Szabad! Mint a mamám, aki azt mondta, menni már nem tud, de tüntetésen 3 órát állni, azt igen, és azt is, hogy aki fél, az sehova nem jut. Szabad! Mint a... Szabad! Magyar, mert a... Szabad! Magyar nem csak vízben, hanem szavakban is tusoló, szórikusoló, és kicsit sem olyan, mint egy cenzurától tartó, lapító, lapuló, lapalapító. Szabad! Mint a csók. Szabad! Szabad! Mint aki az ördöngős füzesi mezőségi rabdalban oly szép, mert szabadon jár. Szabad! Mint a magyar nyelv bűletében élő szórikusolás. Szabad! Mint a részvételi költészetünk. Szabad! Szép, jó, igaz és magyar. Szabad.